termentok, ott pompázik a tengerparton, amerül a zöld színű reklám szöve, tündöklő fénye kiveri a szemet. Ó, honnan is tudhatnád? Legcsak a játékterembe, perdül a kocka a zseton csőre, ha nem vagy észni, gyorsan legomba, s közben a rock'n'roll, rock'n'roll tomba! A parfőn illata, megszidít a varázslatos mesés éjszaka, fényárban úszik az álommodell, s csábít meg annyi gyönyörű mádmazell! Köszönjük szépen a táncosoknak is ezt a fergeteges bulit. Na gyerekek, hát ez nagyon jó volt. Hát lehet, hogy elfogyott a levegőtök, mert mi nevetsz? Valami más csinált, Emil, mit kellett volna? Megmondom őszintén, szétfattat rajtam a izé valami. Úgy kellett, azért, mert beletoltad, hogy rock and roll, mire beleélted magad, és jó volt. Nem a pocsa. Zseniális volt, amikor a magas hangnál lehetett látni, hogy valami elpattant, onnantól fogva az Emilio fogta a gatyáját hátul. Annál a résztén szakadt, azt valami beszakadt benne. Kitolt egy magas hangot, és szétrepett a gatyája. Miért? Csinálj így, csinálj így. Hát nem mered. Nem, leesik. Amit még kiemelnék. Várjatok! Várjál. A kábel! Az alsó gatyát szakadt le, várj. Ez fogjad, fogd a kezed. Amit még ki lehetne emelni, mert a teligázon benyomtad ezt a magas hangot, de ahogy az Emilio egyébként takarékoskodott az erejével a produkció alatt, az a finom minimáltánc, tudod? Tehát, hogy nehogy az legyen, hogy elfogjon az erő a végére. Nagyon szépen hozta. Kísértetiesen emlékeztetett arra, hogy én futom egyébként az 5 kilométert. Tehát egyfolytában légzésre figyelt befele, de ezt engedjük el. El kell mondjam, hogy az Anita díva volt, gyönyörűen hoztad a rock'n'rollt, gyönyörű vagy, nagyon szépen énekeltél. Nincsen magas hangod, az igaz? Nincs. De nézd meg, hogy cserébe viszont Emilio megpróbálkozott vele, azt nézd meg, mi lett belőle. Tehát, hogy ehhez képest egybe maradtál, nagyon-nagyon cuki volt, nagyon cuki volt. És örülök annak, hogy a produkció elején ezt a kihűlt házasságot sikerült rendbe rakni, mert én már az unatkozó milliárdos asszony és az akóban alvó keresztapa, szerintem az egy teljesen jó párosítás volt. Megérte szerintem becsinálni a színpadon. Andi? Én nem tudtam, hogy mitől spóroltok ennyire, mert én is azt éreztem, hogy Anita próbál mindent bedobni a latba azért, hogy ne derüljön ki, hogy az Emilio már nincsen gatya. Csak azt figyeltem, hogy mikor fog kiderülni, hogy mi a titok, vagy mi a baj, de hát akkor most már tudjuk, hogy szétfeszítetted a saját határaidat is, de szerintem érdemes volt, nagyon jó szórakoztam. Köszönöm. Kuki? Hát tudjunk, hogy Emilio fantasztikus hangja van, de Anita, de milyen színésznő vagy? Annyira jó voltál végig, és szépen énekelted, hát egy öröm volt látni téged itt a színpadon, jól érezni magad, tényleg mosolyogni, bent lenni a szerepen, én imádtam titeket, komolyan fantasztikus volt az a produkció, gratulálok! És emeljünk ki még valamit,
ami elképesztő munka, ezt ugye tényleg nem látják a nézők, hogy milyen elképesztő edzésmunka van egy ilyen produkcióban, amikor a Limbónál átmentek egy ilyen fejbítszerzéssel. A 2-10-es Emilio meg se próbálkozott. Az Emilio a 2-10-es léc alatt így átemítették. Na, de majd mindjárt visszahozatom én ezt a lécet, csak nézzük meg a pontokat először. Jó. Nem úszod meg, Emilio. Na nézzük, Kuki, pontok. Igen, beszéltünk, hogy mi fogunk ma este tényleg normálisan pontozni, de ilyen produkció után nem lehet annyi kevesebb, mint 10 pont. Szóval 10 pont a tiétek, tényleg. Ha úgy érzed, 10 az 10. Andi? Én szerintem lehet, már csak azért is, mert ebben is személyesen érintett vagyok, az egyik kedvenc szerepem volt a Hotel Mentóban, csacsacsa. És mivel hogy elég maximalista vagyok, ezért én most csak egy 9-est adok erre. 9 pont is nagyon jó, Tibi. Kössük egy alkut. Hogyha Emilio egy valami korrekt, egy korrekt ilyen limbo léc alatt átmegy, akkor van 10-es. Tehát tegyek ki az Anita kérdést. Kérem, ne ezt mindjárt visszahívom. Mindjárt vissza. Előlegezd meg, és én átpréselem. Jó, ha egy frankon átmegy egy rendes, mély léc alatt, akkor 10 pont. Jó, 10 pont. Ezt most bevette a gép, 29.